Te hallod, ez vers. Most mit veszel? Énekeld, hogy hol akar. Ja, foly! Hülye nem így veszel! Képzeljétek, elvettük a videót, és nem fogunk fel. Ez a hülye nem vette fel a videót. Most. Na segálz, ott tartottam, hogy Debrecenben Nem, ott vagyunk. tartottuk, hogy el. Szíves kérlek, ne Nem, te hülye. Várjál. O, vi, i, love, game. Fuck. Fuck. Tehát ott tartottunk, hogy Debrecenben vagyunk Balunál, betörtünk Balujékhoz, igen, betörtünk. De kis sarkabban, mert ezt meghallják. Ja, tényleg? Hívják a rendőrség. Amúgy Balúnak van azt inkádja. Ő itt lakik, tehát van joga hozzá, hogy betörjem. Amúgy ezt a videót azért csináljuk, hogy közös az egész világon, hogy mekkora hülye vagyok, mivel azt éneklem most, hogy Henci Pinci szőrös punci. Mert van egy osztálytárs, akinek szőrös a punci, és ezt a tangát vett fel, és látták. Fekete volt. Mint az éjszaka. Megijedtünk, mert azt hittük, hogy benyel a fekete lyuk. Szóval nagyon hülyék vagyunk. Ott nem mondod. Amúgy nem szívtunk, csak ugyanazt, mint ti levegőt. Igen, levegőt, oxigénnel, széndioxid, és a sok takonja, meg nyálatokkal, amit össze-vissza köpködtök, hogy faszbarat getszik. És ráadásul Majának a szövegét szoktam lopni, és hogyha mond valami jót, odafutok valaki, azt, hogy elmondjam, amíg el nem felejtem. Igen, mert buzi, mert nem tud egyedül kitalálni semmit, mert egy kacsakpac répa geci színű hajó. Igen, meghaladja Az értelmi színvonalat, igen, szóval tudjuk, hogy súlyosan értelmi fogyatékos vagy, ezzel ingyen utazhat, ingyen, értitek? Azon megy hozzá a kaller, és akkor jegyet és bérleteket kérek, és és akkor majd egy flótolnám. és akkor ja, értelmi fogyatékosak ingyen utazhatnak, és ott hagyott minket, igen, vicces volt. Amúgy képzeljétek el, a budiban utaztunk ide. Légy színe ordít. Hallgassam, mert van lapszínkártyád. Bepisülek, szó. Tehát igen, budiban utaztunk, csak Szolnokig volt jegyzőpénzünk, igen, mert azt is tarhálták nekünk Oziék, és a nyugat is sok, köszönjük. Mert minden kis furgetsz, és igen, nem akartak többet adni. meg az idegen emberek, tehát tektonikusoktól kell pénzt kérni, hol éltek? De Ozit szeretjük. Igen, Ozi szeretünk. Igen, várjál, látod, Ozi, szeret. De... Várjál, nem látszik, no. Ez egy szívecske lesz, hogy megtalált ki jól. Ez nem úgy szívecske. Igen, amúgy mert meg... Ozi nélkül nem tudnánk élni sem. Na jó? Na jó van. Na szóval még azt akartam még elmondani, hogy elfelejtettem. Ez kurva jó, ez a ti hibátok, igen, bazd meg, igen, a ti hibátok, a kurva anyám tudatalatot is geszik. Igen, ott tartottam, hogy nem értem, miért beszélek már, nem tudom, ki a fasz tudja hány perc, fasságaimra, amúgy csak ittunk almalevet. És amúgy nézzétek, milyen helyes dugnám be az ágy alá, jó mérre, ne is lássam soha többet. Majd járnék veled, ha akarod foci messze. Jaj, de édes, hogy menjünk már a Újpest, Fradi, hallod, de ne lőd a fejére, mert vegyél fel, a hungaristák megvernek. Így is úgy is megvernek. Beszélek, akkor zöld lilajvet vegyünk fel. Fehérrel. És azt nem tudják, hogy most mi volt? Hát Újpest. És akkor megvernek a kasszunk, a fradisták, mert benne van a zöld és a fehér. És mondd azt, hogy nem vagyok okos. De okos vagy. Majd te vagy a legokosabb. Vezessünk videoblogot. De tényleg milyen jól áll, mi ketten együtt. Aha, tiszta hülyék lennénk. Ez a videó, ez amúgy szerintem napi szaron, hopsz kisípolom, szóval előről visszatekerjük, igen. Nem hallottátok. Igen. Szóval ott tartottam, hogy szóval ez a videó megy, kisípoltam szarra. Tökéletes. Amúgy teljesen értelmi. Szégyelj magad! Ne ütögessem, mert ütögessük. Kapcsolj már ki! Szóval teljesen értelmi fogyatékos vagyok. És amúgy ellovi. Tökéletesen elmutogattam, nem kell mondani semmit, ingyen értelmi fogyatékos, én már mondtam, ismétlem önmagamat, beragadtam enned. Szó ismerem, beragadt. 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 Mi a kulcs az árba? Vagy a... Igen, azt nem hallottátok, tehát... De így nem láttok, te buzi. Ja, te vagy a legfontosabb. Ez van kapán, vagy mi? Ez nem tudom, tanyám vagyok, azt tudom, hol vagyok, tehát ez nem Pest, értitek? Nem Pesten vagyok. Én a Pesti a Városiliban, kicsit messzebb, nem Pesten vagyok.
Látszik, hogy sok ízű undorító, látszik az undorító fejem. Ki se tudjuk retusálni. Nem, mint a retusálni szoktuk a képeinket. Ez az amúgy nem szoktuk, szóval kus. Na, most már abba hagyjuk, mert már... Nem, még beszélni akarok. Jó, beszélj, addig én alszok. Dehogy beszélne. Dehogy nem! Dehogy nem. Mondd, hogy aha igen. Aha, igen. Dehogy szoktuk. Aha, igen. Júj, de olyan édes. Imádom, mert ilyen nagyon gyökérelmű Én beszélni is szeretem ezt a hülyét. Nézzétek. De nem hülye, retardált. Jaj, akkor bocsi. Retardált. Meg Amúgy ő retardált. Amúgy Vágod rosszabb, mint a hülye, és retardáltnak vallja magát. Majd most úgy néz, mintha valaki megijedne De tőle. most Mondjad már, de ne ücsögess. De Fló, hallod, mondd, hogy bocs, hogy élek. Bocs, hogy élek. De most már megbocsátok, ha már megszülettem, akkor most majd mindegy, meg vagy nem foglak, mert csak pocsékolom a kést, az időmet, és túl sok minden véres lesz. Tehát nem Azért érdekel. szeretlek, de nézzétek már ez a Balut is. Ott vicsorít. Csak Szia, kicsit Balú! lefekszünk, mert kicsit el van halva. Ja, na, itt kimentünk, és akkor megkérdezték tőlük, hogy mi az az emo, de nekünk nem Én volt megszólaltam. elmagyarázni. Én elmagyaráztam. Az imó a sok szivárvány egy helyen szerintetek, és kommentárokba lehet hozzáfűzni. És nekem most szar a hajam, szóval ezt ne nézzétek majd meg a videót. Majd kézéljük pénten. Igen, képzeljétek el, töröltem magam májpről, de ne aggódjatok, visszacsinálom magam. Visszacsinálom magam. Csak majd más Fel nézel. tudja csinálni saját magát. Igen, le is tudom magam szopni. Tiszta. Na, most már tényleg megyünk, mert most már... De szopni, na jó, akkor köszönjünk a videó felé, Igen. mint Richard Reaper. Sziasztok. Sziasztok, a kurva anyátokat, peace. Kurva anyátokat, rendkés nyújtsadék. Úgy nézzetek fel a cigán Reaper színűvel, ugye milyen? Ugye? Na, Sziasztok. sziasztok.